Today's words of wisdom, the true sense of our being, will be presented in Hungarian and English, with subtitles in Arabic, all access Vietnamese, Chinese, Dutch, English, French, German, Hebrew, Hindi, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Thai, Turkish, Urdu and Spanish. A több mint 93 000 négyzetméteren elterülő Közép-Európában található Magyar Köztársaság egy páratlanul szép ország mélyen gyökerező kultúrával. Magyarország Európa közepén, kelet- és nyugat kereszteződésében nem csak a különböző uralkodó nemzetek tulajdonságait és kultúráját olvasztotta sikeresen magába, hanem sok környező országbeli népnek is az olvasztó tégelyévé vált. Ez a folyamat még ma is tart. Az itt élő németek, szlovákok, szlávok, románok, romák, szerbek, bolgárok mellett, akik több száz év folyamán telepedtek le itt, jelenleg egyre többen érkeznek az Európai Unió országaiból, a Közel-Keletről és Észak-Afrikából is, tovább gazdagítva az ország sokszínű kultúráját. Magyarország sok kimagaslóan híres és tehetséges embert adott a világnak. Olyan nagyszerű zeneszerzőket, mint Liszt Ferenc, Bartók Béla és Kodály Zoltán, akik nagyban hozzájárultak a zenevilágához. További híres magyarok közé tartozik Elie Wiesel, vegetáriánus, béke Nobel-díjas író, Pulitzer József újságíró szerkesztő, a Pulitzer-díj megalapítója, Papp László, többszörös világbajnok boxoló, Puskás Ferenc futballista, Szeles Mónika teniszbajnok és a polgárlányok, a sakk nagymesterei. Qinghai legfelsőbb mester elfogadta a meghívást, hogy tartson egy előadást Magyarországon, a 18 országot felölelő európai előadás körútja részeként, hogy megossza a békéről és szeretetről szóló üzenetét. Most pedig kérjük, hallgassa meg Qinghai legfelsőbb mester előadását, amelynek címe a valódi énünk lényege, és amit 1999. május 24-én tartott Budapesten, Magyarországon. Supreme Master Qinghai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Every one of us can be a saint, and every one of us can also refuse to be a saint. Mindannyian lehetünk szentek, és mindannyian visszautasíthatjuk azt, hogy szentek legyünk. The reason why we refuse to be a saint, we refuse to know God directly, because we are playing different role and we have not finished with our role yet. Azért az oka annak, hogy esetleg visszautasítjuk azt, hogy szentek legyünk, az az, hogy különböző szerepeket játszunk, és még ezekkel nem végeztünk. Therefore, to us, the spiritual blessed soul, we have no discrimination, because we know they are all God's children. We are all same level. We are all same children of God. Ezért van az, hogy nem teszünk megkülönböztetést azok között, akik elfogadják a hívást, és azok között, akik visszautasítják, mert tudjuk, hogy mindenki egyaránt Isten gyermeke. Mi mindannyian egy szinten vagyunk. It is not that you don't know God. You do know. It's just that you forgot how to look for Him. You forgot where to look. Nem arról van szó, hogy nem ismeritek Istent is. Istenit ismeritek. Csak elfelejtettétek, nem tudjátok, hogy hova nézzetek, merre figyeljetek, és mi utat mutatunk nektek. To know God is easy. To keep in touch with God is a little bit less easy. Ismerni Istent könnyű, de megtartani, megőrizni a kapcsolatot vele, az egy kicsit kevésbé könnyű. Because we must do it every day. Mert ezt minden nap meg kell csinálnunk. Because there's so many mentions in the house of the Lord that we have to keep going up in order to know them all.
Isten házában annyi szoba van, hogy folyamatosan fölfelé kell haladnunk, hogy mindent megismerjük. Also, in order to represent God, we should be God-like, like a walking God on this planet. On that part may be a little less easy. És ahhoz, hogy Istent valóban képviselhessük itt a Földön, hogy sétáló istenek legyünk, az bizony egy kicsit kevésbé könnyű. The Ten Commandments in the Bible are not forbidden kind of rules. They are the measurement of our standard of consciousness. A bibliai 10 parancsolat valamiféle tiltások halmaza, hanem mértéket ad arra, hogy milyen szinten is vagyunk, tudatosság milyen szintjére jutottunk el. If we can keep these commandments completely, it means if these commandments seems natural to us, we can uphold it without any effort. Then we can understand that we are very close to God-like quality. Hogyha mindezt a 10 parancsolatot könnyedén, megerőltetés nélkül meg tudjuk tartani, akkor tudjuk, hogy közel vagyunk Istenhez. For a godlike being will not like to terminate the life of another God on this planet before his time has come. Akkor, hogyha Istenhez hasonlatos lények vagyunk, akkor nem akarjuk bevégezni egy másik Istenhez hasonlatos lény életét ezen a földön. A godlike being would always tell the truth, would always keep his faith in God, would always love the neighbor as himself, etc., etc. Egy Istenhez hasonlatos lény mindig igazat mond, és mindig úgy szereti a fele barátját, mint önmagát, és így tovább. So if we are already up to this standard, then we can be ready to know God. Ha már ezen a szinten vagyunk, akkor tényleg készen állunk arra, hogy megismerjük Istent. So I'm not here to teach you anything new. I'm here just to bring you the key to the kingdom. Tehát nem azért vagyok itt, hogy bármi újat is tanítsak nektek, hanem azért, hogy kulcsot adjak nektek a mennyek országához. The key is yours. I will just hand it over because you have forgotten. A kulcs a tietek, csak éppen elfelejtettétek, hogy hol is lóg. I'm sure many of us have great faith in God, but we still want to know truly if God exists and can we ever communicate with Him. Tudom, hogy ti mindannyian hisztek Istenben, de biztos akarjátok tudni, biztosan, hogy létezik, és hogy hogyan tudjátok megőrizni a kapcsolatot vele. The answer is yes, we can. Igen, az a válasz, hogy meg tudjuk tartani a kapcsolatot. And on a daily basis. Minden napokban, minden egyes napon. God will walk with us, guard us, protect us, love us. Isten velünk együtt sétál, megvéd, szeret bennünket. God does that every time already. It's just that we do not know. Now it is our part, our turn to know that God really is doing it. Isten már is ezt teszi, csak mi még nem tudunk róla. Most jött el annak az ideje, hogy igazán megértsük, hogy ez történik, ezt csinálja. In order to know this, to see this, we must open our spiritual eye. Ahhoz, hogy ezt megértsük, megtudjuk, ezt ki kell nyitni spirituális szemünket. The physical eyes are open so that we can see this physical surrounding and this physical existence. The heavenly eyes must be open in order so that we see heaven. Fizikai szemünk nyitva van ahhoz, hogy lássuk a fizikai dolgokat. A mennyei dolgok látásához ki kell nyitnunk spirituális szemünket. When Jesus left this planet, he entrusted the key with Saint Peter. Amikor Jézus elhagyta ezt a földet, akkor a kulcsot rábízta Szent Péterre. And that key has been handed over and over from one generation to the next, and it might appear in some very unexpected area and with some very unexpected person.
És azóta a generációkon át egymásnak adják generációk ezt a kulcsot, és a lehető legváratlanabb helyen és időben bukkan elő. So whatever you have within your beings will be revealed to you after the key is been used to open the treasure within yourself. Miután a kulcsot arra használjuk, hogy kinyissuk a bennetek levő kincsestárat, rájöttök, hogy mi is rejlik bennetek. Of course, it is not a physical key. Persze nem fizikai kulcsról van szó. Physical key can only open physical objects such as concrete houses, bathroom, or trunks of jewelry, but cannot open the gate to the kingdom of God. Fizikai kulcs, fizikai konkrét tárgyakat nyithat ki, mint amilyen egy fürdőszoba, vagy egy ékszeres ládika. A mennyek országának kulcsa természetesen nem ilyen. The key to the house of our Father is not physical, and yet we can use it to open the house and to see Him face to face. Mennyei Atyánk házának ajtajának kulcs, az természetesen nem fizikai. Mégis használhatjuk arra, hogy kinyissuk az ajtót, és megismerjük Atyánkat. After opening our own wisdom, we can use it to serve God, to serve mankind as a whole, or we can use it just for private reason, to serve our life, our loved ones, our families, to make this existence become more comfortable. Bölcsesség megszerzése után ezt a bölcsességet használhatjuk arra, hogy Isten szolgáljuk vele, vagy az emberiséget. De használhatjuk arra is, hogy egyéni életünket tegyük kényelmesebbé, családunknak, barátainknak legyünk szolgálatára. God will never force us to do anything, even for Him or for His children. Isten sosem kényszerítene bennünket arra, hogy bármit is tegyünk, még a gyermekeit sem kényszeríteni semmire. He can appoint us and we can say yes, we can say no. Ránk mutat, és mondhatunk igent, és mondhatunk nemet is. It's just that after the wisdom has been reclaimed, we become wiser each day, we become more loving each day, and we might automatically want to help whoever comes to us. Csak egyszerűen arról van szó, hogy amikor megkapjuk a bölcsességet, napról napra szeretettelibbek leszünk, és egész egyszerűen, természetszerűen akarunk segíteni másoknak, akik hozzánk fordulnak. We will feel the pain of others as our own, and we will want to bring happiness to everyone that we are in contact with. Egész egyszerűen mások fájdalmát sajátunként fogjuk megélni, és boldogságot akarunk hozni másoknak is. And in the same spirit, we have come here to serve you and to share with you the good news. Ebben a szellemben eljöttünk hozzátok, hogy megosszuk veletek a jó hírt. And this is all unconditional. We do not expect or ask or ever think of anything in return. És mindez feltétel nélküli. Semmit nem várunk el, hogy bármit is tegyetek, adjatok ezután. Ezért. All you will do is just knowing yourself in your quiet spare time every day, meaning knowing God all by yourself and enjoy yourself with God all alone in your privacy. Csak az van, hogy ezután önmagatokban, saját privát területeken, magánéletetekben ismerjétek, tudjátok Istent nap után. Because the more people know this, the more people know God, the more people can contact directly with God and become happier, then the more peaceful the world will be, the less war, and the more we can bring heaven onto earth. Mert minél több ember tud erről, minél több emberben van meg ez a tudás, és lesz közvetlen kapcsolata Istenhez, annál inkább megszületik a béke ezen a bolygón, annál kevesebb háború lesz. There is no reason to do this except that I have the knowledge
that you are myself, you are the part of me, I am the part of the whole mankind, and if the whole part is happy, then of course I am happy too. And if every part, any part at all of this whole is sick, is unhappy, then it will affect any of us, including myself also. Mindennek akkor van értelme, hogyha birtokomban van az a tudás, hogy én a részed vagyok, és te is részem vagy. Tehát, hogyha a világ egy része boldog, akkor én is boldog vagyok. Ha a világ egy része beteg, akkor az engem is érint. We see the interdependence between all beings, including animals and plants, after we become enlightened, after we know God intimately. Miután megvilágosodunk és Istent bizalmas módon megismerjük, azután meglátjuk, hogy a dolgok hogy függnek össze a nagyvilág mindenségben, az állatok, bolygók és minden. In the end, we will see nothing but ourselves existing everywhere in each and every being, in each and every particle of the universe. Végül is semmi más nem látunk a világ mindenségben, mint önmagunkat, amint különböző formában, különböző részecskékben létezünk. And that's how we can come to love our neighbors as ourselves, because we know this is us. Pontosan ezért van, hogy úgy szeretjük fele barátainkat, mint ahogy szeretjük önmagunkat, hiszen tudjuk, hogy ők és mi egyek vagyunk. Otherwise, no amount of talk and persuasion can bring us into this kind of volunteer state of love in this automatic way of kindness. Mert enélkül semmi sem hozhat bennünket ebbe az automatikus, önmagunktól való és önmagunk miatt tevő szeretetbe. It's just like someone who has lacked the sight, cannot see his feet or other part of the body because he cannot see clearly, but he can feel it only. Olyan ez, mint hogyha valaki nem látja a többi testrészét, mondjuk a lábfejét, csak érzi. And because of the lack of seeing the parts of himself, he might sometimes hurt himself without knowing, without intention. És mivel nem látja a többi részét, ezért néha szándékolás nélkül, nem önszántából, de mégis véletlenül megsebezheti magát. He might bump into the wall, he might bump his legs, his feet into some hard object and hurt some part of his body. Neki mehet a falnak, neki bukhat valaminek, megsértheti magát, megsebezheti magát. But if his sight is restored, then he will know where to walk correctly. He will know how to protect his body, every part of his body. De mihelyt a látását visszanyeri, akkor már tudni fogja, hogy hogyan tudja megvédeni a teste minden részét. After being enlightened, we know that every being in this planet, including the younger brothers and sisters, animals or plants, so it is impossible for us to hurt any of the part of ourselves. Miután megvilágosodunk, lehetetlen lesz a számunkra, hogy bárkit is megsebezzünk, megbántsunk, állatot, növényt, vagy akár a fiatalabb testvéreinket. And we will not have to talk about peace. Peace will be automatically restored. We do not have to say, we must love our brothers, our neighbors. We will automatically love our neighbors. És ilyenkor automatikusan szeretni fogjuk a fele barátainkat, nem kell nekünk azt mondani, hogy szeressük őket, hiszen ez az érzés már bennünk lesz. Only when we know completely how great we are ourselves can we recognize the greatness in other beings. Csak akkor tudjuk másokban felfedezni a nagyságot, hogyha pontosan tudjuk, fölismerjük saját önnön nagyságunkat. Talking about God alone doesn't make us see God. Mert hogyha csak Istenről beszélünk, attól még nem fogjuk látni. To know something, we have to taste it ourselves.
hogy ismerjünk valamit, ahhoz meg kell ízlelnünk. The advertisement are just introduction of the real thing. A reklám az csak bevezetés az igazi dologhoz. So my talk also will not make you see God unless you have connected inside. Az előadásom sem teszi azt, hogy lássátok Istent, hogyha önmagatokban nem hozzátok létre ezt a kapcsolatot. Everything is free of charge, now, future and forever. Minden ingyenes, most is és később is, és egyáltalán örökkön örökké. In case you have any other questions, please let me know. Hogyha van kérdésetek, akkor kérem tudassátok. Thank you very much for your loving attention. Nagyon köszönöm a figyelmeteket. Megvilágosodás, megértés, megvilágosodás, áldás, kegyelem. Mennyiben különbözőek és mennyiben egyezőek-e fogalmak, jelentései és jelenségei? So, enlightenment and understanding and blessing and how different and how similar are these terms? And what are the meanings of these? Enlightenment will bring understanding and blessing. A megvilágosodás áldást hoz és megértést. They are not truly different, they are interdependent. Nem igazán különbözőek, hanem egymástól függnek, összefüggnek. A magyar kérdés második része. Megvilágosodhat-e itt és most egy ilyen hétköznapi tévejgő, mint én? Can some ordinary person like me, can someone get enlightenment here and now? Of course, of course. Persze. Nobody is ordinary. Senki sem mindennapi. You are all gods, a part of God. Ti mindannyian Isten vagytok, Isten részei. You are the beloved children of the universe. Ti vagytok a világ mindenség szeretett gyermekei. You have just forgotten. I'm here to remind you. Csak éppen elfeledkeztetek erről, és azért vagyunk itt, hogy emlékeztessünk benneteket. A vegetáriánussá válás azért fontos, hogy erősítse az érzést, hogy valami megváltozott? Ez a kérdés. Why is vegetarianism important? Do we feel that something changed? It is important to develop our love, our godlike love. Fontos kifejleszteni istenszerű szeretetünket. Szeretném tudni, hogy ez a módszer mennyiben fog segíteni ebben a nehéz helyzetben, hogy átalakítsuk életünket, és ne legyen háború. I'd like to know how much this method will help me help us in this difficult situation to stop the war and make peace. The positive energy will overcome the negative energy. A pozitív energia legyőzi a negatív energiát. And the result will be known to you inside. És az eredményt önmagatokban fogjátok megismerni. And thank you for asking such a compassionate question. Köszönöm, hogy ilyen együttérző kérdést tettél föl. You know that the positive thoughts always have the positive influence, even invisibly. Tudjátok, hogy a pozitív gondolatnak mindig pozitív hatása van, ha a láthatatlan területen is. Just like when we love somebody, that person feel very happy, even though love is not something we can touch or we can prove. Hogyha valakit szeretünk, akkor az illető nagyon jól érzi magát, még akkor is, hogyha szeretet nem olyasmi, amit meg lehet érinteni. Következő. Igen, tisztelt Csinkhaj mester. Már régen érdeklődéssel fordulok a keleti bölcsességek iránt. Sajnos eddig nem találkoztam olyan magyarázattal, amiket össze tudtam volna egyeztetni eredendőm racionális európai gondolkodásával. Dear Master Chinkhai, I'm looking for various forms of Oriental wisdom
for a very long time. But so far I haven't found any which fits to my rational mind. Például nem világos számomra, hogy a megvilágosultság, ha egyszer eléri az ember, örökre megmaradó állapot-e, vagy mindent élethelyzetében újra és újra el kell érni. For example, I don't know if once I reach enlightenment, whether I would have it forever or I would need to reach it again and again. We should do it every day until we completely know God. Igen, minden nap újra és újra el kell érnünk ahhoz, hogy aztán egyszer majd teljesen megismerjük Istent. And it's up to you to continue to know it further, or you stop. It's up to you. The more you know, the better, of course. Mai nap csak ízelítőt kaptok, csak egy pici bepillantást nyertek a mennyek országába, és természetesen rajtatok áll, hogy akartok-e tovább menni, vagy megálltok. Yes. Magyarul, te hogyan vélekedsz a reinkarnációról? Van Yes, vagy nincs? clearer. What is your opinion about reincarnation? Does it exist or not? It's not an opinion, it's a knowledge that you gain through deeper meditation in the secret law of the universe. Tehát ez nem az én véleményem, ez egyszerűen tudás, amit a meditáció árán szereztem, amellyel a világ mindenség rejtett törvényeibe nyertem bepillantást. Yes, reincarnation does exist, but not always on this planet. Igen, a reinkarnáció létezik, de nem mindig ezen a bolygón. For example, if the soul leave this planet and he wants to have more physical experience, then he can be reborn again in another physical body, but in another physical planet. Tehát, hogyha egy lélek eltávozik erről a földről, és fizikaibb dolgot akar megtapasztalni, akkor legközelebb még fizikaibb formában fog újjászületni egy fizikaibb bolygón, egy másik bolygón. If he wants the physical experience, if he wants intellectual or a little bit higher spiritual experience, then he has to be born in a higher level of spiritual planet. Hogyha a mentálisabb vagy spirituálisabb tapasztalásra vágyik, akkor egy felsőbb spirituális szintű bolygón kell újra születnie. Yes. Azt mondják, a mestereknek nincs szükségük beavatásra és mesterre. Ha mester akarsz lenni, csak a saját utadat járd, te magad légy a saját mestered. Mit mond erről a legfőbb mester? People say that masters don't need initiation and another master. If you want to be a master, just walk your own way. Be your own master yourself. What is your opinion about this? Of course, you are all masters. De mindannyian mesterek vagytok természetesen. And we are here to remind you that. És azért vagyunk itt, hogy erre emlékeztessünk benneteket. We are all the same essence. We are equally born in the eyes of the Lord. Mi mindannyian ugyanabból a lényegből valók vagyunk, és ugyanúgy Isten hasonlatosságára születtünk. Just some of us have chosen to forget in order to do some experience in this planet or elsewhere. Csak néhányan erről elfeledkeztünk azért, hogy olyan tapasztalásban legyen részünk, amilyet választottunk ezen a bolygón vagy más bolygón. But when the time comes, somebody will come and remind us to go home. De amikor eljön az ideje, akkor valaki eljön hozzánk, és emlékeztetni fog arra bennünket, hogy térjünk haza. And the reminder is no better, no higher, and no master of anybody. It's just because of the human language. They call somebody who teach you something, teacher or master. But these are just empty names. És aki emlékeztet benneteket, vagy téged, az semmivel sem különb, mint te magad vagy. A mester, ezt csak mi így nevezzük, de ez egy üres forma. Okay. Ha rögtön a 10. emelet fényességét tapasztalhatjuk meg, akkor mi szükség az alatta lévő 9 szintre? Biztos, hogy mindenki érett a megtapasztalásra? If we can experience directly the brightness of the 10th level, then what's the need for the 9 levels below? Because we are already at the lower level. So in order to go to the high, we have to go through. Mert hogy az alsóbb szinten vagyunk, és ahhoz, hogy elérkezzünk a legmagasabbhoz, ahhoz végig kell mennünk minden szinten.
The lower levels are there for us to experience different corner of the universe. Az alsóbb szintek azért vannak ott, hogy a világ mindenség különböző szegleteit is megtapasztalhassuk. It's just like even though the dark basement is not as beautiful as the penthouse in our house, it is nevertheless necessary. Csak arról van szó, hogy az alaksor nem olyan szép és nem olyan fényes, mint a 10. emeleti luxus lakás, de ugyanúgy szükségünk van rá. It's just the structure of the universe. Egyszerűen csak a világ mindenség ilyen struktúrájú, így épül föl. But if we remain always in a lower level of the structures, then we will not know the complete house and we will feel depressed most of the time. De hogyha nem ismerjük az egész struktúrát, és csak alul maradunk az alaksorban, akkor egész egyszerűen állandóan depresszióval leszünk. Lehangoltak leszünk. Jesus said that I am the light and the way as long as I am in the world. Így Jézus azt mondta, hogy én vagyok a fény, és én vagyok az út mindaddig, amíg a világban élek, földön élek. That's why he said he will send more comforters to us later. Ezért küldött másokat, akik vigaszt hoztak nekünk. And the comforters must be as good as Jesus, of course, in order to comfort us. És persze azoknak, akiket vigaszul küldött hozzánk, azoknak is olyan jóknak kell lenniük, mint amilyen Jézus volt. Every generation, God sent a comforter to us in order to lead his children back home. Minden generációban, minden nemzedékben elküldött valakit Isten hozzánk, hogy vigaszt hozzon nekünk, és hogy visszakísérjen bennünket ő hozzá. If it's our destiny, we will recognize that person right away. If it is not, then we do not recognize. Hogyha az a sorsunk, akkor azonnal ráismerünk arra, aki ilyen megváltóként érkezett. Ha nem az a sorsunk, akkor pedig nem fogjuk felismerni. Thank you. The same when Jesus was born as a Savior, at that time people crucified him because many did not recognize him and still waiting for the Messiah. Pont ezért volt az, hogy amikor Jézus megszületett, megváltóként, akkor egyesek keresztre feszítették, mert nem ismerték föl, hogy ki is ő. Anything in human language is not good enough for you. Mert minden, ami emberi nyelven szól, az nem elég jó. Including my speech. És ide beletartozik az én előadásom is. Just an introduction. Csak bevezető. Kedves csinkhálymester, kérlek beszélj néhány mondatot az egóról, természetesen a sajátodról elsősorban. Mennyire van jelen, ha nem meditálsz, akár éppen most? Mennyire szoros a kötél az ego és az isteni rész közt? Dear Master Chinkhai, please talk about the ego. Yours as well, of course. How much it is present when you meditate, right now, for example. How strong is the connection between the ego and the godly part? What is the connection between ego and the godly part? The ego and God doesn't connect. Az egónak és Istennek nincs kapcsolata. Ego is the habit of this physical body or the physical brain that we have collected during this existence. Az ego semmi más, mint fizikai szokások halmaza, vagy elménk szokásainak halmaza, amit összegyűjtöttünk életünk során. Ego is the opposite of God. Az ego Isten ellentéte. Ego is what separates us and God. Az ego az, ami elválaszt bennünket Istentől. Ego is the one that make us feel competitive with our brothers and sisters. Ego is the one that could even cause war and kill brothers and sisters. Az ego az, ami miatt versenyre kelünk testvéreinkkel, az ego az, ami miatt akár háborúba is szállunk testvéreinkkel, akár meg is öljük őket. In the event that we know God completely, the ego will die. Abban a pillanatban, amikor megismerjük Isten teljesen, akkor az énünk, egónk elpusztul.
The initiation is the beginning of the death of the ego. A beavatás az ego halálának kezdőpontja. Létezik a világban olyan hely, ahol a negatív energia gerjed, vagy az is bennünk születik, és mint ilyent magunkban kell megállítani. Is there a place where negative energy is generated, or that is also created within ourselves, and as such we have to stop it ourselves? Yes, we have to stop it ourselves. Igen, önmagunkban kell ezt megállítanunk. We have two sides within us. One is the negative and one is the positive. Két oldalunk van, az egyik a negatív, a másik a pozitív. The positive comes from God. The negative comes from the experience we have in this physical existence. Pozitív rész Istentől származik, a negatív, az pedig ebből a fizikai tapasztalásból, amiben itt részünk van. And whenever we generate a bad thought, or negative ideas, or hatred, then we create a kind of negative atmosphere which will affect us as well as the whole planet. It depends on how grave it is. Mindannyiszor, amikor rossz gondolatunk támad, valami rossz, negatív érzésünk támad, olyankor hatással vagyunk a világra. So of course we can train ourselves to have to think loving, kindness and positive as much as possible. Gyakorolni tudjuk azt a tudásunkat, hogy minél szeretettelibb gondolataink, érzéseink legyenek. Think of Jesus, for example. What would Jesus do in that, in this, and those situations? And then try to do the same in such a loving way. Gondoljatok Jézusra. Vajon ő mit tenne, mit érezne ilyen vagy olyan, vagy amolyan helyzetben, és aztán próbáljátok meg ti is ugyanolyan szeretettel ilyen. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Köszönjük, hogy velünk tartott a Bölcsszavak mai epizódjában. Kérjük, tartson velünk holnap is a Valódi Énünk Lényege című előadás befejező részében. Most pedig következik a Supreme Master Television-ön, a zene és költészet a figyelemre méltó hírek után. Isten áldja, és most búcsúzunk. Thank you for joining us for today's episodes of Words of Wisdom. Please join us again tomorrow for the conclusion of the true essence of all being. Up next on Supreme Master Television is music and poetry right after noteworthy news. God bless and farewell for now. For more details, please visit www.suprememastertv.com/WOW.